Jó, engem veszed, de jó. Veszed vagyok. Nincs olyan messze a város, kb. 10 kilométert. Ezt a kis Ford Truckot rentáltuk ki. Colorado-i rendszámmal. Ja, Colorado. Jó kis járgány. Nem is volt drága. $30 volt naponta kb. Nem amikor? Aha. Elmegyünk a városba. Megmutatjuk nekik a város is. Saját kameramenem van. Na menjünk. Oké. Tegnap nagyon elfáradtunk a repülőútba, de nagyon jót aludtunk, nagyon szuper volt, és most elkészülünk és megyünk reggelizni, megnézzük a éttermet. Itt vagyunk Hollywoodban végre. Eljutottunk a hídra is. Eljutottunk ide is. Nem nagy szám, de azért mindegy. Micsoda? Nem nagy szám. Hát nem. Csodálatos. Csodálatos Hollywood. Mondjad megint? Ja. Most így megint elmondtam akkor. Take two. Megértük, 10 év után. Akartam menni szép láncokat indiánoktól, mit csinálnak, csak jöttek a highway patrol és össze kellett szedni. Igazad? És hát bátran elfutottak. Bátran beszaladtak a WC-be. Bátran beszaladtak a WC-be. Pedig szép láncok voltak. Ati a sivatagba eldöntött, hogy vesz az automatából valamit. Mi az, Ati? Nyertem. Mit nyertünk? Almond Joy. Kérsz Starbucks-os kafét, Ati? Annikócska, figyeld. Szia! Mi megy ott hátad mögött? Nem, az megy át az egyik hotelból a másikba, nem? Aha. Veled van süt a nap. De szép ez a hely, hallod. Más nem. Ez buls.